foglak, így, ő bedoblak oda. Így, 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 így. No. Mácsika, hogy lapátol? Most erre kijön. Kicsi lett rá. Másik? Ez a kicsi. Akkor meg a nagyobb lesz. Az még hosszabb, keskeny. Hogy ne lenne már elég ez? Majd meglátod, ha ráteszünk. Így szemre kicsinek nézem. Keskénynek. Add ma oda neki a lapátot, Laci. Eleve kicsi. Te 125. A csúszda meg 140 vagy 150. Marad elve 10 centi. Ott a gó. Mi? Laci, ledőti?